egyrésztről nagyon fontos arra válaszolni, hogy egy ilyen drámai eseménysor után megváltoznak-e az embereknek az alapvető értékei és attitűdjei. Itt azt figyeltük meg, hogy aki konzisztensen, tehát nagyon határozottan akár antiszemitizmust elfogadó csoport, vagy pedig konzisztensen a zsidóságot elutasító csoport, ezek nem változtak ebben az időszakban. A magyar társadalom annyiban viszont van egyfajta magára hagyatottsága, hogy azok a köztes típusok, amelyek az inkonzisztens, mindenre válaszoló, mindent elfogadó, vagy épp akik távolságtartók és nem tudnak azonosulni a kérdéssel, ott jelentősen megbolygatta az embereket, ami történt. Ugyanakkor van bennük egy tanácstalanság, és azt gondolom, hogy mégis egy ilyen nagyon bonyolult helyzetben mit is kell gondolni arról, hogy hogyan nézek a zsidókra, hogyan nézek Izraelre, és hogyan nézem azokra a zsidókra, akik szorványcsoportként élnek a világ legkülönbözőbb helyein, például a magyar zsidó kisebbség sorsát.